Ezt a tetoválást Oroszországból hoztam, mint egy emléket. Talán ez volt a legfontosabb tanulság, amit megtanultam. Nevezetesen az orosz bűnözők 5. számú parancsolata. Hát ha lefordítjuk, ez azt jelenti, hogy a boldogságra nincs szükségem. Krisztián 15 évig dolgozott rendőrként Magyarországon, és világéletében érdeklődött Oroszország után. A kollégáival együtt a televízióból követte a 2013 végén Ukrajnában kezdődött tüntetéseket, és az erőszakot, aminek áldozatai között rendőrök is voltak. Látta az orosz barát ukrán elnök Janukovics menekülését, és azt is, ahogy felségjelzés nélküli orosz csapatok elfoglalják a Krím-félszigetet. Amikor 2014-ben a Kreml támogatásával több kelet-ukrajnai tartományban orosz barát felkelők vették át a hatalmat, és kikiáltották a függetlenségüket, Krisztián elhatározta, hogy a térségbe utazik segíteni nekik. Magyar állampolgárok viszont csak a magyar vagy a velük szövetséges országok hadseregeiben szolgálhatnak, így Krisztián háborús bűncselekményt követett el. Kint egy háborúban valahogy minden olyan egyszerű, vagy fehér, vagy fekete, de tudja, hogy ki a barát, ki az ellenség, az ember. És ugyanakkor meg, amikor hazajövök, akkor meg összezavarodok, mert úgy érzem, mintha mindenki ellenem lenne. Azt ő vádlott tényleges harci tevékenységben is részt vett, harci cselekményekben is részt vett. Ez nem csak a saját vallomása, hanem ezen túl igazolja még az a két kifejezetten katonai kitüntetés is, amiket a katonai tevékenységért, illetve a bátorságáért kapott a hadseregtől. Szó szerint ezért a két kitüntetésért én a véremmel fizettem. Annak egész pontosan az a neve, hogy a Spárta zászlói kiválósága. És az indoklásban, mert írásbeli indoklást is kap meg az ember, az első mondat így kezdődik, hogy a bátorságért. A Spárta zászló egy létező magas harcértékű formáció. Fontos alakulat, ezek nem utcaseprők. A Spárta zászlóalj a donyeczki szakadárok egyik legkeményebb egysége. Ott voltak az ukrajnai háború legdurvább összecsapásaiban, az Ilovajszki csatánál, ahol orosz és ukrán oldalon több mint 600 katona vesztette életét, és a donyeczki repülőtér bevételekor is, ahol összesen 220 haltak meg. Krisztián egyáltalán nem akart a kamera előtt a harctéri tapasztalatairól beszélni. Mikor a forgatás előtt a háborúról leveleztünk, egy alkalommal azt írta, hogy a kint töltött idő alatt a legrosszabb egy Jaszinovataja nevű településen volt, amit a halálvölgyének nevezett. A kelet-ukrajnai kisváros környékén heves összecsapások voltak, tüzérséggel lőtték a területet, és a harcoknak sok polgári áldozata is volt. Krisztián összesen 2 évet töltött Donyeckben, a fronton 2-szer is megsebesült. Miután másodszor megsebesültem, a kórházból bejött egy orosz katonatársam meglátogatni engem. És azt mondta nekem, hogy tudod, Brodiaga, ez volt a fedőnevem. Nem tudom, mi az Istennek a terve veled, de valahogy vigyázz rád. Mert ennyiszer nem szokták megúszni az emberek. A tárgyaláson tett vallomása szerint egy orosz internetes oldalon olvasott a toborzásról. Az első lépést, az első puhatolózó lépést és érdeklődést az interneten keresztül tettem meg, ahol leadtam a jelentkezésemet. Amikor megkaptam erre a visszaigazolást, akkor kellett ténylegesen fizikailag se utazni, és az ottani fizikális helyre, a tényleges toborzó irodában jelentkezni. This was organized almost on a state-run basis. They were using the state infrastructure to do something that wasn't purely state-owned or wasn't purely state-controlled, but it was benefiting the then Russia policy in Ukraine. A vádolt repülőgépek kijutott Oroszországba, Moszkvába, onnan pedig határon átkelve csatlakozott a Donyeck területén működő úgynevezett Donyeckி Népköztársaság fegyveres alakulatához. Nem vagyok szeparatista, nem vagyok terrorista, én fényképes, arcképes katonai igazolvánnyal jöttem haza, katonai esküt tettem, szerződést írtam alá, esküt tettem. A fegyverszüneti megállapodást követően mutatott ki valami fajta békefenntartói munkakat az, amit ezen a területen végezni szeretett volna. Okkal és joggal feltételezhettem azt, amikor kiutaztam, hogy én bizonyos szempontból törvényileg rendezett keretek között fogok munkát végezni. A kelet-ukrajnai
úgynevezett szakadár területeken, amikor megrendezték ők is, mint a Krím-félszigeten, a saját szabad választásukat, mert ez a háborút megelőzte. Ők saját szabad választásokon megszavazták az elszakadást Ukrajnától. Ezeken a választásokon magyar országgyűlési képviselőcsoport kint volt, mint nemzetközi megfigyelő, tanúsítani a választások tisztaságát. A Gyöngyösi Márton féle jobbikos csoport ment ki, hát tudjuk, nyilván nekik vannak orosz kötődéseik, ők mentek ki, de mégis hivatkozhatok erre. Békefenntartók, klasszikus nemzetközi értelemben vett békefenntartók bevetéséről akkoriban szó sem volt. Olyan békefenntartóra semmiféle példa nincs sehol, hogy egy civil beesik egy harmadik országba, hogy sziasztok, jöttem békét fenntartani. Essentially what makes a foreign fighter, I think it's down to individual choices. It's down to your situation in life. Many of them escape from the conditions in which they found themselves in their homelands. Krisztián 2006-ban a fővárosban szolgált rendőrként, amikor nyilvánosságra került Gyurcsány Ferenc akkori miniszterelnök összödi beszéde. Nyilvánvalóan végig hazudtuk az utolsó 1,5-2 évet. Budapesten kormányellenes demonstrációk kezdődtek, és szeptember 19-én a tüntetők elfoglalták a Magyar Televízió székházát a Szabadság téren. Krisztián a székházat sikertelenül védeni próbáló rendőrök között volt, meg is sérült az összecsapásokban. A tévészékháznál is ott voltam, ahol szintén megsebesültem, és ami után Demszky Gábortól kitüntetést kaptam. Ami után jött a kormányváltás, változtak az idők, másszerre kezdtek el fújdogálni, és aki tegnap hős volt, azután a bűnöző lett. De csendben megjegyzem, a 146 milliós orosz világban én hős vagyok. Ott is szolgáltam egy urat, de ott legalább megbecsülik az embert. Ez Magyarországról nem mondható el. Vádlottnál személyiségzavart, illetve alkoholfüggőséget állapítottak meg. Nem feltűnő, de most is írott? Jövett ideje? Igen. Látszik, hogy tudja követni a kérdéseket, tehát annyira nem izgas. Nem tudod felvenni ezzel a alkoholizálással? Nem is akarok. Nem is akarok. Amikor bejelentettem például a barátaimnak, hogy elmegyek ki Ukrajnába elszakadni, akkor azt mondták, hogy én a józanésztől szakadtam el, de attól nagyon. Nem értették meg a gondolkodásmódomat, és csak a döbbenetet láttam mindenkinek az arcán. Én az általános iskolában is mindig a rossz fiúkhoz tartoztam, és sose voltam egy jó gyerek. Na, hát ezt kint is folytattam. Volt 2 nagyon szigorú szabály, amit az eltávozó katonáknak a figyelmébe ajánlotta. Az egyik az, hogy nem lehet, ugye amikor kimenőt kap az ember a laktanyából, nem lehet alkoholt fogyasztani, és nem lehet nőkkel ismerkedni. Hát mit akar egy férfi ember? Inni, meg nőkkel ismerkedni. Én állandóan menekülésben voltam a katonai rendészet elől. Majd mindig elkaptak, majd mindig megúsztam. Whether I would be able to say what makes a foreign fighter in this war, no, but the background of most of these guys I would be able to tell you about. They do not feel at home while at home. A legrosszabb Donetszk is jobb, mint a legjobb Budapest. Nem lát az ember olyanokat, mint ugye a Pesten mindennapos, hogy az aluljáróban az emberi mi voltokból kivetközött hajléktalanok vannak. És bármilyen furcsa, háborús Donetszkben, ugye a fővárosban nagyon pezsgő a kulturális élet. Működik a cirkusz, opera, színház, tartanak egy olyan minimál kulturáltságot, ami még nekem még ezen a minimál szinten is sokkal magasabbnak tűnik, mint a Budapestnek a elfajult káosza. Bármilyen furcsa, de ma az abnormalitás világában igenis Oroszország képviseli a normalitás hangját, és ezt egyre többen átlátják. We're sitting in a part of Europe in which people fight for big things, or used to fight for big things, for liberty, for freedom, for ideologies, all ending with isms. Suddenly I found out that that's no longer the case. The individuals who got themselves recruited into the war, let's say the depth of their ideological commitment is very shallow. Then I've actually had French fighters who fought on the separatist side who were saying, you're asking too many questions about ideology and politics. This isn't about ideology and politics. This is a straightforward fight between horrible West led by the US and something else led by Russia. We're on the side of Russia. We need to oppose American imperialism, full stop. This was the end of their ideological commitment. That's why
these guys from far left and far right were able to come together. Nekünk, világ internacionalistái számára Moszkva mindig olyan lesz, mint az iszlámnak a Mekka, az örök iránytű. És teljesen mindegy, hogy éppen most milyen az ideológia, amit hivatalosan képviselnek. Az a lényeg, hogy egy irányba lépünk. Gyerekkoromban mindig azt hallottam, hogy majd, ha te is, hogyha nagy leszel, elmész a Szovjetunióba tanulni, katonai akadémiára, orosz feleséged lesz, meglátod majd milyen szép lesz, minden milyen jó lesz. Na, amikor 16 éves lettem, akkor jött a rendszerváltozás, összeomlott minden. Oroszországgal kapcsolatos híreket én mindig elolvastam, tehát mindig érdekelt a téma, de ugye úgy mondom, hogy a Putyin korszak után lehetett kicsit ismét úgy tekinteni Oroszországra, mint az egykori Szovjetunióra. Legalábbis úgy, mint mondjuk egy egykori baloldali embernek, hogy mondjuk büszkeséggel. Én nem vagyok azt nem mondom, hogy elfogult, mert elfogult vagy velük szemben, de nem vagyok elvakult. Egyszerűen tessék ránézni a térképre, Oroszország mindig itt lesz a szomszédban, az Egyesült Államok pedig mindig a világ másik oldalán lesz. A keleti nyitás politikája az egyetlen, ami a Fidesz kormány politikájában egyet tudok érteni. Azt látom, hogy szép lassan elkezdték az országot kivezetni az Európai Unióból és a NATO-ból, a másodikkal maximálisan egyetértek, de az Európai Uniós elszakadással nagyon nem értek egyet. Ki kellett nekem is sok helyre mennem ahhoz, hogy kívülről lássam azt, hogy azért nem olyan rossz belülről az Európai Unió. Krisztián már 2016-ban haza akart jönni, mert édesapja megbetegedett, de nem voltak megfelelő papírjai. A zöld határt pedig nem akarta megkockáztatni, mert, ahogy ő mondta, ott nem viccelnek a határon. 2017 őszére sikerült megszereznie a hazautazásához szükséges papírokat, megint Moszkván keresztül utazott repülővel, de a leszállás után Ferihegyen azonnal őrizetbe vették. Ott rohadt könnyű meghalni. És 100-szor nehezebb visszatérni. Apám temetésére tudja, nem tudtam hazajönni, de utána az örökösödési ügy miatt már nem lehetett húzni halasztandóvat, haza kellett jönnöm. És azzal is tisztában voltam, hogy nem tudom elkerülni azt, hogy engem itthon meghurcoljanak. Már kint a levelezéseimből megtudtam, hogy itt van a hatóság, engem keres, és miatt tanultam jogot, azzal is pontosan tisztában voltam vele, hogy engem egy olyan bűncselekményen vádolnak, ami soha nem évül el. Ugye Ukrajna őt minden bizonnyal kerestetni fogja, Interpollal, más módon. Az ukrán állam nagy valószínűséggel terroristaként fogja kezelni, és terroristaként fogja például körözés alá vonni. Egyetlen hely van, ahol biztosan nem tudják megtalálni, ez Oroszország. Meg lett volna lehetőségem arra is, hogy életet leéljek Oroszországban. És minden nem meg lett volna. És amikor szóba került az, hogy hazajöjjek, megmondta az orosz parancsnokom nekem, ne menjél haza, mert lecsuknak. Ő is tudta, én is tudtam. Kiirdetem a másodfokú bíróság ítéletét. A másodfokú bíróság a tiltott toborzás büntette miatt Lehocki Krisztián ellen indított büntetőügyben a szekszárdi törvényszék ítéletét helyben hagyja. A szekszárdi törvényszék Lehocki Krisztián vádlott bűnösségét tiltott toborzás büntettében állapította meg, ezért őt 2 évi szabadságvesztésre ítélte, börtönfokozatú szabadságvesztésre, amelynek végrehajtását 4 évi próbaidőre felfüggesztette. Ha én ma a bíróságon töredelmesen tördeltem volna a kezemet, és azt képviseltem volna, hogy igenis mindent megbántam, bocsánatot kérek, tudja, mi lett volna a különbség? Nem 2 évet kapok, hanem mondjuk 1 év 10 hónapot. De a becsetemet elveszítettem volna. Ezt az interjút lehet, hogy most Magyarországon nagyon sok 100 csillogó szemű kisfiú hallgatja, akiből majd egykor férfi ember lesz katona. Nekik annyit szeretnék üzenni, hogy tartsatok ki, gyerekek. A magyar srácok már ott vannak, nem Donbassban is verekednek.